tette tovább, ott szerintem jó helye van a labdának. Kazán, még egészen vissza a labda, egy szép fejes. Horváth Péter szerzett egy pillanatra a labdát és tette tovább Brinszkinek, azonban a Nommer felé nem jut el az indítás. Jöttek a vendégek, Balogh Zoltán tette volna ki szélre, Lackó tisztázott szépen. Nézzük, hogy Horváth kit választ. Bringának, azaz Brinszkinek tette tovább a labdát. Brinszki Balogh Norbertet kereste volna, azonban Balogh Zoltán szépen lépett közbe. Brinszki mondja is játékos társának, hogy jobban figyeljen. Nommer viszont szépen tartja meg, sőt fordul le SS Györgyről, és kiharcol egy bedobást, amit itt a jobb oldalon ki más, mint Lackó János végezne el. Mindjárt kapja is a labdát, amely jó messzire szállt a játéktéren kívülre. Már Lackónál a labda, ő Kazánnak teszi hátra, aki egészen előre jött. Kazántól a fölívelés Varga István felé nem jutott el hozzá, Brinszkihez viszont igen. Brinszki Gellérnek teszi, most Varga István kapja, nézzük. Sajnos a lövés már nem volt olyan jó, mint az átvétel. Nagy Attila tisztázni tudott, és még csak Varga Istvánnál a labda szépen forgolódik ott a bal oldalon. Brinszki szép csel után 4-essel Keller egészen előre jön, és Horváth Péter, igen, megszületett a találkozó első gólja, vezet a Szeged a 21. percben. Meglepő, hogy a gólpaszt az egészen előre húzódó rutinos Keller József, aki a védelem egyik oszlopa adta, mégpedig Horváth Péternek, ugye mind a ketten egykoron a Ferencváros együttesében is szerepeltek, sőt most mindketten a gyulai